Okay, tonight we're just ending with a tough one. Ma egy elég kemény témával fogjuk befejezni. Okay, so I think it's good to talk about. I know it's good to talk about. I just know it's been a long day. Szerintem egy jó dolog erről beszélni, csak tudom, hogy hosszú volt ez a nap. So hopefully we have the strength to get through this one. Remélhetőleg lesz elég erőnk, hogy a végére érjünk. A little time for question and answer, and then you can enjoy the rest of the evening. És reméljük, hogy még marad egy kis időnk kérdésekre is, és aztán mindenkinek szép estét kívánunk. So the story of Tamar. Támár története következik. And I've entitled this When Our Hope in God is Broken. Azt a címet adtam ennek az előadásnak, hogy amikor az Istenbe vetett reménységünk sérül. Okay? Because sometimes there's such difficult things that happen to us Mert nagyon kemény dolgok történnek velünk. that our hope in God can be broken. Annyira kemény és nehéz dolgok, hogy megsérülhet, megtörhet ez a reménységünk. Okay? And I'm not necessarily talking about losing our salvation. Itt nem feltétlenül arról beszélek, hogy elveszítjük a megváltásunkat. I'm talking about such intense suffering in our life that we really do wonder where God was and where God is. Hanem ami olyan intenzív szenvedésen megyünk keresztül, hogy ezen kezdünk el gondolkozni, hogy hol volt Isten akkor. Okay, and if we just give people nice answers, or we don't want them to wrestle in this area, then we really haven't understood the Bible. És erre csak valami ilyen cuki kérdéseket tudunk adni, lózungokat mondjuk, akkor nem erről akarunk beszélni, akkor nem igazán értettük meg a Bibliát. Because actually the end of the story of Tamar is someone who is very broken and someone who is very desolate. Mert Támár az ő történet a végére egy eléggé elhagyatott és összetört lányzó lesz. Okay. So how do we have a difficult conversation of sexual abuse? Hogyan beszéljünk, vagy hogyan vezessünk le egy ilyen nagyon nehéz beszélgetést a szexuális bántalmazásról? Now, before we start this, I know that we've been talking about abuse periodically throughout the day. Mielőtt még belevágnánk, tudom, hogy egy napközben időnként előjött a bántalmazás témája. Okay, so one of the things we've talked a lot about women suffering abuse, but I've neglected to address that men can also suffer abuse. És főleg olyan kontextusban jött elő, hogy a nőket bántalmazzák, de ugyanígy a férfiakat is tudják bántalmazni. Okay, so I don't want to ignore that, or I just want to acknowledge that can happen as well. Tehát ez nem szándékosan feledkeztem én meg erről, most szeretném kijelenteni, hogy igen, ez tényleg ez létezik. So whatever form of abuse, male or female, is very difficult. Bármilyen bántalmazásról is van szó, legyen az áldozat férfi vagy nő, az So, nagyon nehéz. I know that we're talking about a very specific type of abuse with Tamar, but things can apply to other areas of abuse as well. És tudom, hogy ha Támár esetét nézzük, akkor elég konkrétan le van írva, hogy milyen bántalmazás történik, de ezt rá tudjuk vetíteni másféle bántalmazásokra is. Okay, so this is where we'll begin. Itt fogunk belevágni. If you want to read this right here. Yeah. Ha szexuális erőszakot szenvedtél el, ez a könyv neked és érted íródott, és nem rólad. Ami veled történt, az nem a te hibád. Nem te vagy a hibás. Nem érdemelted meg. Nem te akartad ezt. Nem szabad elhallgattatni téged. Nem vagy értéktelen. Nem kell úgy tenned, mintha semmi sem történt volna. Senkinek nem volt joga ahhoz, hogy bántalmazzon téged. Nem te vagy a felelős azért, ami veled történt. Nem vagy sérült áru. Méltósággal és tisztelettel kellett volna bánni veled. Te voltál a bántalmazás áldozata, és ez helytelen volt. Vétkeztek ellened.
Minden fájdalom ellenére a gyógyulás megtörténhet, és van remény. Bár kognitívan egyet érthetsz azzal, hogy van remény, még mindig érezheted a szexuális támadás egyik fő hatását, a szégyent, a bemocskoltság mély érzését, amelyet szégyen terhel. Ez egy idézet volt egy könyvből. Rid of my disgrace. Okay. So this is from a book that was written for those who had experienced abuse. Ez egy olyan könyvből idéztünk, amit direkt ilyen embereknek írtak, akiket bántalmaztak. And I think that's a really good way to begin by some of those reminders. És szerintem ez egy jó módja a kezdésnek, hogy emlékeztetjük magunkat ezekre. Okay, because if you're walking with someone who's gone through this, or if you've gone through this yourself, mert ha egy olyan ember mellé szegődsz a gyógyulás útjára, aki ezen átment, vagy te magad mentél ezen át, okay, those are some of the things that you may be battling. akkor néhányan ezek közül, a dolgok közül azok lehetnek, amivel te is most harcban állsz. Okay, even just to know that you were sinned against. Csak pusztán a tudjad, hogy vétkeztek ellened. Okay, let's take a look at Tamar's story. Térjünk át Támár történetére. So if you want to read verses 1 through 11. Ez a 2. Sámuel 13, és az elsőtől a 11. igeversig olvassuk. Ezek után a következő dolog történt. Volt Absalomnak, Dávid fiának egy szép húga, akinek Támár volt a neve. Megszerette őt Amnon, Dávid fia. Amnon annyira epekedett húgáért, Támárért, hogy szinte belebetegedett, mert a lány szűz volt, és Amnon lehetetlennek látta, hogy valamit is tehessen vele. Volt azonban Amnonnak egy Jónádáb nevű barátja, Sammának, Dávid testvérének a fia. Jónádáb agyafúrt ember volt. Ezt mondta neki, mi az oka, hercegem, hogy napról napra levertebb vagy? Nem mondanád meg nekem? Amnon ezt felelte neki, Támárba, Absalom öcsém húgába vagyok szerelmes. Jónádáb ezt mondta neki, feküdj ágyba, és tettesd magad betegnek. Ha eljön apád, hogy meglátogasson, azt mond neki, hagyj jöjjön ide Támár húgom, hogy ennem adjon. Szemem láttára készítse el az ételt, hogy lássam, és az ő kezéből egyem. Lefeküdt tehát Amnon, és betegnek tettette magát. Amikor elment a király, hogy meglátogassa, ezt mondta Amnon a királynak. Hagyj jöjjön ide Támár húgom, és süssen szemem láttára néhány süteményt, az ő kezéből szeretnék enni. Akkor üzenetet küldött Dávid Támárnak a palotába. Menj el Amnon bátyád házába, és készíts neki valami ennivalót. El is ment Támár bátyjának, Amnonnak a házába, aki ágyban volt. Fogta a tésztát, meggyúrta, a szeme láttára kiszaggatta, és megsütötte a süteményt. Azután fogta a serpenyőt, és feltállalta neki, de ő nem akart tenni. Majd azt mondta Amnon, küldjetek ki innen mindenkit. Ki is ment onnan mindenki. Akkor ezt mondta Amnon Támárnak, hozd be az ételt a hálószobámba, a kezedből szeretnék enni. Fogta tehát Támár a süteményt, amelyet készített, és bevitte a hálószobába bátyjának, Amnonnak. Amikor oda nyújtotta neki, hogy egyék, az megragadta őt, és azt mondta neki, gyere húgom, állj velem. Okay. So the first part of the story is we're going to take a look at when Tamar was broken. A sztorinak az első részében arra fogunk fókuszálni, hogy Támár megtörik. Or that's what we're going to talk about, when Tamar is broken. And we're going to see, first of all, that Tamar was sinned against. És azt fogjuk meglátni, hogy Támár ellen vétkeztek. Okay, so if we go back to verse 1, visszamegyünk az első vershez. What's interesting about this story is it doesn't begin with what you're about to read is going to be extremely evil. Ez az érdekes, hogy nem így kezdődik ez a rész, hogy amit most itt olvasni fogsz, ez szörnyen gonosz. Okay? What it does is it explains, or how it's written unfolds the evil that happens in front of our eyes. Azban itt a szemünk láttára bontakozik ki valójában, hogy ez a gonosz hogyan történik meg, hogyan lesz valóra. Okay, so the way that it's written, as you're reading the first 11 verses,
De hogy olvasod ezt az első 11 ige verset, you want to say, like, Tamar, don't go there, szinte mondanád Támárnak, hogy ne menj oda, ne menj oda. right? It's like you know where she's going because you've heard the plans of Amnon, and you're saying, oh, Tamar, don't do that, don't do that, don't go there. De hogy mi olvastuk Amnonnak a tervét, azért tényleg szinte kiáltanánk Támárnak, hogy ne menj oda, Amnon nem jót tervezett. Okay, so in some ways, the way that the story is written, you have an understanding of what a person who goes through sexual abuse goes through. Az, hogy ez a történet meg van írva, azon keresztül megértheted, hogy mit érez az, akin elkövették a szexuális erőszakot. Now, it's not that we know, but you just have this glimpse into the horror of it. Nem pontosan tudod, tehát nem érted ezt meg 100%-ban, csak épp, hogy egy kis betekintést kapsz abba a horrorba, amit ő átélt. Okay, so the Bible doesn't come out and say this is horrible. Tehát a Biblia nem mondja ezt, hogy ez horribilis. We experience, or how God writes the story, we experience what the horror might be like. De ahogy Isten leírja, hogy az Isten igéje szól, abból megtapasztaljuk, hogy ezt az élményt kinyerhetjük belőle, hogy milyen horroron megy keresztül egy ilyen személy. So that by the time you're done, you're saying Jonadab, the actions of Jonadab and Amnon are evil. Tehát mire a végére ezt a sztorinak egész nyugodtan mondhatod, hogy Jónádab és Amnon gonoszak. Okay, so Amnon is David's firstborn. He was heir to the throne. Amnon herceg, Dávid elsőszülött fia és a trónörökös. He was also stepbrother to Tamar. Nem mellesleg Támárnak a féltestvére. She was beautiful. Támár gyönyörű lány volt. And we read that he was infatuated with her. És úgy olvassuk, hogy belebetegedett, annyira elpekedett a húgáért. Okay, right away it's not good. Ez már a kezdettől fogva rossz az egész. So he didn't love her. Nem szerelmes volt bele. He was infatuated with her, this short-lived passion. Csak epekedett utána, ami egy ilyen rövid életű szenvedély. And remember the beauty and the goodness of intimacy that we talked about in 1 Corinthians 7? És ha visszagondoltok, az 1 Korintus 7. rész alapján beszéltünk, hogy az intimitás milyen szép is lehet, hogyha hosszú távon érlelődik. Okay, Amnon knew that his sister Tamar was a virgin, De itt nem erről van szó. Amnon tudta, hogy a húga Támár egy szűzlány, but the end of verse 2 says, it seemed impossible to do anything to her. és itt a második vers végén azt mondja, hogy lehetetlennek látta, hogy valamit is tehessen vele. Okay, very, very sad words. Elég szomorúan van ez megfogalmazva is. Okay, there was no love in this at all. Mert olvashatjuk, vagy szinte süt az írásról, hogy nem volt itt szerelem, nem volt róla szó. So, he's sad. Poor Amnon. Ja, még Amnon szomorú, szegény. So he gets Jonadab, his friend. He gets Jonadab, his friend, to come in. Tehát, hogy szól Jónádab barátjának. Actually, Jonadab knows that Amnon is not is miserable. Jónádab tudja, látja, hogy Amnon teljesen. So listen to Amnon's interpretation in the end of verse 4. I'm in love with Tamar. És mégis Amnon saját szavaival élve, ő azt mondja a 4. vers végén, hogy Támárba, Absalom öcsém húgába vagyok szerelmes. Okay, he said he was in love, but we know that what he was seeking to do was not love. Ő azt állítja, hogy ő szerelmes, de mi tudjuk, hogy ami benne lángolt, az nem volt szerelem. And Jonadab's response is the response of many who commit sexual abuse. És amit Jónádab válaszol, azon a logikán alapszik, amit nagyon sokan használnak, akik szexuális erőszakot követnek el. Right? You're the king's son. You're in some position of power.
te vagy a herceg, neked hatalmad van. So sad. Ez nagyon szomorú. You know, you have the power to get anything you want. Neked hatalmadban áll, hogy megkaparints bármit, amit kiszemelsz. Okay? That's why churches need to be held accountable when it happens in a church. Ezért kell felelősségre vonni a gyülekezeteket is, hogyha azokon belül történik ilyesmi. Because it's a position of power over the weak and the vulnerable. Mert bizonyos értelemben ők is egy hatalmi trónon, vagy nem is tudom, hogy mondjam, nagyobb hatalmi szinten vannak, mint ezek a sebezhető emberek, akikkel ez megtörténik. Okay, it's the strong, I want to say preying on the weak, but the strong abusing the weak. Mondhatnám úgy is, hogy az erősek ragadoznak a gyöngébben, de inkább úgy mondanám, hogy az erősek bántalmazzák a gyöngéket. Now, when we come to verses 5 through 11, everything moves painfully slow. Amikor elérünk az 5-től a 11. versig tartó részig, akkor fájdalmasan lelassulnak az események. Okay? You know when something tragic happens, you can remember strange details. You can remember the details. Amikor valami tragikus dolog történik az emberrel, néha egészen apró, kis, specifikus részleteket megjegyez belőle. Everything slows down. Minden lelassul. So, listen to how God tells Tamar's story. Hallgassuk meg, hogy Isten hogyan adja elő Támár történetét. So, I'll read it, but you follow my reading. We'll try that. Okay, watch how slowly this unfolds. Figyeljétek, milyen lassan történnek az események. So Amnon lay down, Lefeküdt át Amnon, pretended to be sick. és betegnek tetette magát. The king comes in and says, and Amnon says, let Tamar come and visit me, make a meal for me. Elment a király, hogy meglátogassa, Amnon ezt mondta a királynak, hadd jöjjön ide Támár húgom, és süssön szemem láttára süteményt. Az ő kezéből szeretnék enni. Verse 8, Tamar went to his house while Amnon was lying down. 8. vers. El is ment Támár bátyjának, Amnonnak a házába, aki ágyban volt. Listen, the question is, why was it written with such detail? A kérdés az, hogy miért íródott ez le ennyire részletesen? Okay, listen, she took the dough. Fogta a tésztát, She kneaded it. meggyúrta, She made cakes kiszaggatta, in his presence. az ő szeme láttára, She baked them. és megsütötte. She brought the pan. Fogta a serpenyőt, She set it down in front of him. feltállalta neki, He refused to eat. ő nem akart enni. For the Old Testament, incredible detail. Ahhoz képest, hogy ószövetségi szöveg, elképesztően részletes a leírás. Right? But here's in the tragedy, here's part of the comfort is that God is telling the story and he knows every detail. Talán az nyugtathat minket így részben, hogy Isten írja ezt a történetet, és ő ismeri minden részletét. Okay? Because as we've mentioned, someone who goes through that usually remembers every detail. Mert mint azt mondtam, aki átesik egy ilyen helyzeten, az általában a legapróbb részletekre is emlékszik. I did this, and then I did this, and then I was here, and then this happened. Ezt csináltam, aztán azt csináltam, aztán itt voltam, ahol ezt csináltam. Okay. And then, of course, he gets upset. Everyone leave me. Amnon mérges lesz, kiküld mindenkit. Okay, everyone leaves. Mindenki kimegy. Verse 10, bring the meal to the bedroom so I can eat from your hand. 10. vers. Hozd be az ételt a hálószobába, a kezedből szeretnék enni. Tamar has no idea what's going on.
Támárnak ugye fogalma sincs, hogy mi történik. Okay, so Tamar takes the cakes, enters Amnon's bedroom, Fogja Támár a süteményt, és beviszi a hálószobába. brought them to him to eat. He grabbed her, come sleep with me, my sister. És amikor oda nyújtotta neki, akkor megragadta őt, és azt mondta neki, hogy gyere hugom, háj velem. Okay. It's broken. It's just sad. Nagyon szomorú, nagyon megtört történet. But in all of this, part of the freedom that this gives to those who have gone through something similar De ez akár adhat egy kis szabadságot azoknak, akik hasonlóan mentek keresztül, is that the Word of God gives them freedom to tell their story in detail. mert az ige felbátoríthatja őket arra, hogy ők is elmondják a saját történetüket ugyanilyen részletesen. Okay? And it also affirms what we read earlier from that book, És mindez megerősíti azokat, amiket korábban olvastunk ebből a könyvből. You do not have to pretend like nothing happened. Amit felolvastunk konkrétan abból a másik könyvből, hogy nem kell úgy tenned, mintha nem történt volna meg. Nobody had the right to violate you. Senkinek sincs joga ahhoz, hogy bántson téged. You are not responsible for what happened to you. Nem te vagy a felelős azért, ami történt. You are not damaged goods. Te nem vagy sérült. You were supposed to be treated with dignity and respect. Téged tisztelettel kéne, hogy bánjanak veled. You were a victim of assault and it was wrong. Te az erőszak áldozata vagy, és ez helytelen volt. And you were sinned against. És vétkeztek ellened. Okay? We could say that about Tamar. Ezt elmondhatjuk Támárról is. Okay? She had no idea what was going on, what Amnon was planning. Fogalma se volt, hogy Amnon milyen tervet szöveget a háttérben. Okay. Now we go to verses 12 through 19. Tovább megyünk a 12-től a 19. versig. And we read about the experience of disgrace. És a kegyvesztettségnek a tapasztalatáról fogunk beszélni. So, verse 12, don't my brother. 12. vers. Bátyám, ne kövess el rajtam erőszakot. Okay, so, and then don't disgrace me, for such a thing should never be done in Israel. Ne kövess el ilyen gyalázatot, nem szabad így cselekedni Izraelben. Okay, so we have the shame and the humiliation. Hát itt van szégyen és megalázás. Verse 13, where could I ever go with my humiliation? 13. vers. Hová menjek majd szégyenemben? You would be like one of the outrageous fools in Israel. Téged pedig így gyalázatosnak fognak tartani Izraelben. Please speak to the king, for he won't keep me from you. Kérlek, inkább beszélj a királlyal, bizonyára nem tagad meg engem tőled. Okay? So, as many do, they try desperately to say the truth and the reality of the situation in that moment. Mint sokan egy hasonló pillanatban ő is azt teszi, hogy próbálja az igazat mondani, rávilágítani az igazságra. Okay? And then verse 14, but he refused to listen, and because he was stronger than she was, he disgraced her by raping her. De mivel Amnon nem hallgatott az igazságra Támár szájából, és erősebb is volt nála, ezért erőszakot követett el rajta, és megerőszakolta. Okay. What's striking about the way that verse is written is God is so incredibly honest with her story. Az a lehengerlő ebben az igeversben, hogy Isten annyira ilyen nyersen, és érthetően és röviden, tömören írja le, hogy mi történt vele, félreérthetetlenül. Okay. He disgraced her.
Amnón meggyalázta Támárt. He raped her. Megerőszakolta. That's what God says about it. Ezt mondja Isten erről. God doesn't hide her story. Isten nem rejti el Támár történetét. God doesn't tone down the truth. Isten nem hagy ki semmit az igazságból, nem próbálja kicsit rejtegetni. Yeah, sorry, that was tough. God doesn't say Amnon slept with her. Isten nem azt mondja, hogy Amnon lefeküdt Támárra. The Word of God says that Tamar was oppressed, humiliated, violated, and abused. Hanem azt mondja, hogy az erejével felülkerekedett rajta, megalázta, meggyalázta, bántalmazta. Okay. Verse 15, so Amnon hated Tamar with such intensity that the hatred he hated her with was greater than the love he had loved her with. 15. vers. Utána azonban annyira meggyűlölte őt Amnon, hogy nagyobb lett a gyűlölete, amellyel gyűlölte, annál a szerelemnél, amellyel szerette. És ezt mondta neki, eredj innen. Okay, so he says, get out of here. Elküldi őt. Now, Tamar begins to explain what she's experiencing in verse 16. A 16. versben pedig Támár kezdi el elmagyarázni Amnonnak, hogy mi az, amit most ő érez. Okay, sending me away, in verse 16, sending me away is much worse than the great wrong you've already done to me. A 16. versben, ha elküldesz, akkor még nagyobb gonoszságot követsz el annál, amit már elkövettél rajtam. He refused to listen to her. Nem hallgat rá. Verse 17, instead he called to the servant who waited on him. 17. versben olvassuk, hogy nem hallgat rá, kiállt a szolgalegényeknek. Get this away from me. Throw her out and bolt the door behind her. Hogy fogjátok ezt a lányt, takarítsátok el a szemem elől, és még zárjátok be az ajtót is. Okay, brutal verse. Completely brutal. Ez egy nagyon brutális igevers. Right? Get this away from me. Throw her out. Vigyétek a szemem elől, dobjátok ki innen. Bolted the door behind her. És még az ajtót is zárjátok be. Okay? Now she becomes an outcast. Így válik Támár kitaszítottá. The experience of an outcast. És az élete így válik, vagy az élmény, amit átél, az a kitaszítottak élete. Okay? Amnon's servant threw her out and bolted the door behind her. That's beginning of verse 18. 18, are you sure? Yeah, verse 18. Amnon's servant. Yeah. A szolga kivezette őt az utcára, és bezárta utána az ajtót. Okay. Notice what's missing when Amnon speaks about Tamar. He never mentions her name. Hát ez a magyarban nem jött át sajnos, mert ugye ott másokkal személyes névmások, de Isten, amikor itt ezt a sztorit mondja, de igazából értelmezhetjük így is, Amnon szájából sose hangzik el a saját húgának a neve, amikor a szolgáknak parancsol. Azt mondja, hogy lány. Okay, after he raped her. Miután megerőszakolta őt. If you go back and read the story, it is amazing how many times Tamar's name is mentioned. Ha visszanézzük az egész történetet, akkor egészen elképesztő, hogy hányszor olvassuk Támár nevét. Okay, Tamar, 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 Tamar. I think they get Yeah. So and now in verse 18, now Tamar was wearing a long-sleeved garment. 18. vers. Támáron egy hosszújú köntös volt. Okay, in a horrific story, God never forgot her name. Egy ilyen szörnyű történetben is Isten nem felejtette el ennek a lánynak a nevét. And Tamar was created with value, with dignity, in the image of God.
És Támár is Isten képére teremtetett, ugyanúgy értékes ember. And this is what you did. És Amnon mégis ezt tette vele. Okay? So God brings value to Tamar in a very difficult place by repeating her name again and again and again. És Isten így ad értéket ennek a lánynak mégis, hogy újra és újra leírja a nevét az igében. Okay? So God knows her name, God knows her story, and God values her, even though Amnon would not. Isten tudja a nevét, tudja a történetét, és Isten szemében értéke van ennek a lánynak, még ha Amnon szemében nincs is. Okay, so Tamar tears her long sleeve garment and she goes out crying. Támár megszaggatja a ruháját, és sírva kimegy. Okay, in tearing the garment, she would say that she's no longer the king's daughter. Azzal, hogy megszaggatta a ruháját, az azt szimbolizálja, hogy már nem a királylányának érzi magát. Okay, it would be worse for Amnon to kick her out than what he did. Mert fogalmazzunk úgy, hogy társadalmilag ez rosszabb volt, hogy kirúgta őt Amnon, mint az, amit előtte tett vele. Okay, so she would no longer be the king's virgin daughter. Mert innentől kezdve ő már nem a királynak a szűz lánya. Okay, now that leads to verses 20 and 22. Ezeket a 20-tól 22. rész fogja követni. Okay, from the disgrace of silence. The disgrace. The disgrace of silence. A szégyene a csendben, vagy a csendben érzett szégyen. What is it? No, it's okay. Oh, you said, oh. I just try to Okay. explain it. Now, if we go back to verse 13, Visszamegyünk a 13. vershez. there's a very important question that Tamar asks. Van egy nagyon fontos kérdés, amit Támár szájából hallunk. Okay, she says, where could I ever go with my humiliation? Hová menjek majd szégyenemben? Okay, or another translation is, what will I do with my disgrace? Egy másik fordítás szerint mihez kezdjek most a szégyenemmel? Okay, a lot who have suffered abuse, that becomes one of the key questions. Sokak számára, akik bántalmazáson mennek át, ez egy kulcsfontosságú kérdéssé válik. Okay, what am I going to do with this disgrace? Mihez kezdjek most ezzel a szégyennel? What am I going to do with this humiliation? Mihez kezdjek most ezzel a gyalázattal? Okay. Now, the sad part, the other sad part of the story is the response of Absalom and David. A történet másik szomorú része az, hogy hogyan reagál erre Absalom és Dávid. Okay, and this can be a response from those who should respond differently. És ez egy olyan válasz, amit olyanok adnak, olyan választ adtak, amit nem várunk tőlük, másféle reakciót várna tőlük az ember. Okay, so verse 20, she has her hand on her head, she went away crying. Ott hagytuk őt magára, Támárt, hogy a kezét a fejére kulcsolta, és jaj veszélykelve járt kelt. Verse 20, Absalom said to her, has your brother Amnon been with you? És ezt a bátyja Absalom így reagálja le neki, hogy megkérdezi, hogy talán Amnon bátyám volt veled? Be quiet, for now, my sister. Légy csendben, húgom, mert testvéred ő. He is your brother. Testvéred Amnon. Don't take this to heart. Ne vedd a szívedre ezt a dolgot. Okay, 3 very brutal statements. Ez 3 eléggé Okay, kemény állítás. be quiet for now. Maradj csendben most. Okay, that's why it's so important that God told her story.
Ezért annyira fontos, hogy Isten elmondta az ő történetét. He's your brother. Amnon a bátyád. Okay? It'll cause too many ripples. It'll cause disunity in the family. Az nagyon meg fogja bolygatni a család egységét, hogyha ez kitudódik. That's sometimes why power positions in the church say, just be quiet for now. Ezért fordult elő az, hogy egy gyülekezetben is, akik ilyen hatalmi pozícióban vannak, azt mondják, hogy egyelőre csak tartsd magadban. It'll hurt too many people. Mert túl sok embernek okoznál vele kárt, hogyha kitudódna. It'll destroy the ministry. Akár bele is pusztulhat egy szolgálat. And God's using this ministry. És azt a szolgálatot Isten használja. Okay? Or be quiet for now. This is your family. Vagy maradj csöndben egyelőre, mert a családodról van szó. Okay? He's your brother. Ő a testvéred. And then, don't take this to heart. És azután azt mondja, hogy ne vedd a szívedre. It's kind of like, move on. You can keep on with your life. Olyasmi, mint hogyha azt mondaná, hogy engedd el, lépj tovább, haladj előre az életeddel. Okay? So Tamar lived as a desolate woman in the house of her brother Absalom. Támár magára hagyatva lakott testvérének, Absalomnak a házában. Okay? And that's what many feel after abuse, is just a wilderness, a desolation. És sokan így érzik magukat a bántalmazás után, mintha ők is magukra lennének hagyva a vadonban. That's the first response. The second response comes from King David. Ez volt az első reakció, a második reakció Dávid királytól jön. King David, in verse 21, heard about these things, and he was furious. Dávid király is meghallotta mindezeket, és ő nagyon megharagudott. Okay? But what did he do? De mit csinált? Nothing. Semmit. You know, we get angry at these things, we're furious. Lehetünk dühösek, sőt tombolhat bennünk a düh. And the one who was in position to do something about this did nothing. És mégis az az ember, akinek meg lett volna a hatalma arra, hogy tegyen valamit, semmit se tett. Okay? Absalom doesn't say anything to Amnon, Absalom nem mond semmit Amnonnak, and he would ultimately kill his brother. és a történet végére megöli a testvére. Okay, so, you know, we can have a discussion on this afterwards, or you might have questions, but we'll just wrap this. We'll conclude with 3 comments. Hogyha akarjátok, akkor utána majd még erről beszélgethetünk, meg kérdéseket is tehettek föl, de most a konklúziók ideje jön. What is one of the most important things that God taught us in this chapter? Mi az egyik legfontosabb dolog, amit Isten megtanított nekünk ebben a fejezetben? Someone like Tamar wants to come and talk to you. Valaki olyan, mint Támár, akar veled beszélni. Okay? What happens when you just listen? Mi történik, ha te csak meghallgatod? Okay? God told Tamar's story so we would be taught to listen to those so they don't need to be quiet. Isten azért mondta el nekünk Támár történetét, hogy meghallgassuk az ilyen embereket, hogy ne kelljen csendben maradniuk. When you listen to the story of Tamar's, Amikor meghallgatott Támár történetét, it frees the abused to share their story, akkor, ezt elmondod ennek a bántalmazott személynek, ez szabadságérzetet ad neki arra, hogy ő is megossza az ő történetét. and they can grow in an understanding that as you love them, they will not be left alone. És arra a megértésre juthatnak idővel, hogy nem fognak magukra maradni, a te szereteted nagyobb annál. You give their story back to them. És mondhatni, ezt a történetet újra a sajátjukénak érezhetik, az ő tulajdonuknak. Okay?
The Bible gives words, and the Bible gives freedom to tell for them to tell their story. Tehát a Biblia szavakat is ad nekünk, de szabadságot is arra, hogy elmondjuk a történetünket. Okay, the second comment is, it looks like everything ended miserably. A második észrevételünk az lehet, hogy igazából elég szörnyű vége lett ennek a történetnek. Okay, so the first comment was, people who are abused can tell their story. Az első észrevételünk az tehát, hogy akiket bántalmaznak, ők elmondhatják a történeteiket. The second comment is, we can talk about the story. A második pedig az, hogy beszélhetünk a történetről. Okay, King David failed in this moment. Dávid király ebben a pillanatban elbukott. King David was not the perfect king. Dávid nem volt tökéletes király. And because we read our Bibles from the end to the beginning to the end, És mivel a Bibliáinkat a végétől, az eleje felétől megint a vége felé kell olvasnunk, King David would point to a greater coming king, King Jesus. Dávid király egy ilyen előrejelzése volt egy nála sokkal nagyobb királynak, Jézusnak. There is another king who will come. Lesz egy másik király, aki eljövendő. And this king, for example, in Luke 7, noticed the sinful woman. És ez az eljövendő király például a Lukács 7-ben And meglátja a szenvedőt. Jesus did not sit down and talk about her sins. Jézus nem csak leült és beszélt a bűneiről. Jesus says to Simon the Pharisee, Simon, do you see this woman? Hanem azt mondja Simonnak, a farizeusnak, hogy látod ezt a nőt? Right? Nobody saw Tamar. De Támárt senki sem látta. Be quiet. Maradj csendben. I'm so angry. Nagyon haragos vagyok. King Jesus says to the sinful woman, or says to Simon about the sinful woman, do you see this woman? Jézus királyunk pedig azt mondta Simonnak, a farizeusnak, hogy látod ezt a bűnben élő nőt? Jesus knows her story Mert Jézus ismeri ennek a nőnek a történetét, and how she poured out her love for him. és tudja, hogy ez a nő hogyan fejezte, szinte öntötte ki a szeretetét Okay? Jézus felé. This king took care of business. Ez a eljövendő királyunk, ő elrendezte a dolgokat. She was not desolate. A nő nem volt magára hagyatva. Okay? And that leads to the final comment is the question for those who go through this, am I dirty? És ezzel lépünk tovább a harmadik észrevételünkhöz, hogy azok, akik átmennek ezen, érezhetik úgy magukat, hogy bemocskolták őket. Am I an outcast? Kitaszítottá váltak-e? Okay? What do I do with all this shame? És hogy mihez kezdjek most ezzel a rengeteg szégyenemmel. Okay? And when we look forward to King Jesus, De ha előre tekintünk Jézus királyra, after King David, Dávid király után, Jesus came for the outcast. Jesus came for the weak. Jesus came for the hurting. Jézus a magukra hagyatottakért, a gyöngékért és a fájdalomban élőkért jött, And he came with grace. és kegyelemmel jött. His unconditional love, his redemptive work that begins to renew the broken. A feltétlen szeretettel végezte a munkáját, amivel megújította az ilyen sérült és összetört embereket. Okay? Someone has said, disgrace is the opposite of grace. Valaki azt mondja, hogy az ilyen szégyenérzet, az a kegyelem érzetnek az ellentetje. Grace is the love that seeks you out even if you have nothing to give in return. A kegyelem az, ami, talán ki is van írva, akkor ti jobban tudjátok már, mint én, hogy kegyelem az, ami megkeres téged, még ha nem is vár viszonzásul semmilyen szeretetet. Grace is being loved when you are or feel unlovable.
Kegyelem az, hogyha szeretnek téged, még akkor is, hogyha te úgy érzed, hogy téged nem lehet szeretni. Grace has the power to turn despair into hope. A kegyelemnek megvan az ereje, hogy a kétségbeesést vagy a reménytelenséget reménnyé formálja. Okay, so all those things that Tamar would wrestle with are found in the person of Jesus, who comes and seeks her out so that she would know that she is loved. De mindezek a dolgok, amikkel Támárnak ott viaskodnia kellett, ezeket mind újra felfedezhetjük Jézus személyében, aki eljött, hogy az ilyen személyekkel foglalkozzon és éreztesse velük, hogy szeretik őket. Okay, and then it's in the love that the healing begins to happen in a person's life. És ebben a szeretetben kezdődik a gyógyulás egy ilyen embernek az életében. Okay. Okay. Tough to transition. Ebből nehéz tovább lépni a következő téma felé. If you have any questions or any thoughts. Valakinek van kérdése vagy megjegyzése, nyugodtan. Okay. Let me pray. Again, I want to thank you for joining us today. Knowing it's been a long day, and trusting tomorrow that we'll be able to meet again and talk about hope. Köszönöm, hogy itt voltatok. Tudom, hogy ez egy hosszú nap volt. Holnap is találkozunk, és holnap inkább a reményről fogunk beszélni.